Kanta József mellé két másik alapember, Kálnoki Kis Dávid, és az eddigi két meccsen 2 gólt szerzett Könyves Norbert is megsérült, 3 kulcsjátékost kellett tehát pótolnia a kékfehérek szakmai igazgatójának. Garami József egykori csapata, a Pécs, a Fradi elleni döntetlen után Lantos Leventét volt kénytelen nélkülözni, miután a csapatkapitányt kiállították. A 46-szoros válogatott Bodnár László azonban első alkalommal volt kerettag a pécsieknél. A pécsiek támadnak pirosban, a 16. percben Vitrédi gurított vissza Horvátnak, aki 13 méterről lőtt, de Vukmirról szögletre pattant a labda. A 27. percben Szatmári Lóránd indította a védők közül kilépő Vitrédit, aki egyedül törhetett kapura, de hosszan vette át a labdát, így a kilépő Hegedűs Lajos kapus fel tudta szedni azt előle. Itt Vadnai Dániel kanalazta el Bajzát elől a labdát, amely azonban így Vitrédi elé került, aki 20 méterről kevéssel lőtt a kapu fölé. A 37. percben Bajzát lódul meg a bal oldalon, és az érkező Vitrédi 10 méterről beleszúrt a labdába, amely a kapu közepe felé tartott, így nem okozott gondot a hárítása Hegedűsnek. 40. perc, Szatmári ívelte a labdát a középen kilépő Bajzát elé, aki 15 méterről lőtt, de Hegedűs ezúttal is résen volt. Az első félidő utolsó perceiben Nikházi Márk emelt Tisler Patrik elé, de Dibusz Dénes hárítani tudott. A második félidő 47. percében az első helyzetet Akassu hagyja ki, miután jócskán a kapu fölé lőtte a labdát. Egy szabadrúgás, Csiki a kapu felé, és a védők felszabadítanak. Az 59. percben egy pécsi támadás, a labda Bajzáthoz kerül, aki a jobb oldalon cselezget egy kicsit, majd 15 méterről lő, de Hegedűs ezúttal is résen volt. Alig egy perccel később szép passzjáték a vendégektől, aztán a labda eljut Vitrédihez, akinek a lövése a kapu mellé megy. Az imént beállt Okoronkvo adott be a jobb oldalról, amelybe az érkező nagy spiccel még bele tud szúrni. A labda azonban ezúttal is a kapufa mellett hagyta el a játékteret. Egy szabad rúgás, amelyet Nikházi végez el 23 méterről, és a kapu bal felső sarkába tartó labdát Dibusznak kellett védenie. A 75. percben nagy szerzett labdát az MTK tér felé, majd a bal oldalon Okoronkvóhoz passzolt, aki befelé cselezett, majd a 16-osról a kapu bal felső sarka mellé lőtt. Végül a 85. percben nagy kapott labdát a bal oldalon középre cselezett, majd 22 méterről a kapu jobb oldala mellé lőtt.